A modern kor már lehetővé teszi bárki számára, hogy egyetlen nap leforgása alatt bárhova eljusson a Földön a repülőknek köszönhetően. Azonban lehetséges, hogy az eddig ismert sugárhajtóművek, napelemes repülők és luxusjetek még csak a kezdet. Bemérhetetlen átszázási technikáktól igazi UFO technológiákig ma a legkülönlegesebb repülőgépeket és koncepciókat hoztam el nektek, amik gyökeresen megváltoztatták a légi közlekedést. Úgyhogy öveket becsatolni, felszálláshoz felkészülni, mert ahogy haladunk a listán, egyre izgalmasabb repülőgépeket mutatok nektek. XF-85 Goblin. A McDonnell XF-85-ös Goblin névre keresztelt jármű az egyik legkülönlegesebb repülőgép, amelyet valaha terveztek, mind koncepciójában, mind megjelenésében. Az 1940-es évek végén született masina egy kísérleti, úgynevezett parazita vadászgép volt, amelyet a McDonnell Aircraft Corporation fejlesztett ki az Egyesült Államok légiereje számára. Célja az volt, hogy minimális személyzettel ellátott vadászgépként szolgáljon, amelyet egy nagyobb bombázó, például a B-36 Peacemaker bombaterében lehetett szállítani. A tervek szerint repülés közben könnyen bevethető ez az egység, aminek feladata, hogy a megtámadott főrepülőből kiengedve meglepetésszerűen támadjon rá az ellenséges repülőgépekre, így megvédelmezve az anyahajót. Ami az XF-85 Goblint különösen furcsává teszi, az hihetetlenül kompakt mérete és egyedi kialakítása. Mindössze 4 méter hosszú és 6,5 méter szárnyfesz távolságú, amely külsővel inkább repülő tojásnak tűnt, mint sem tipikus vadászgépnek. Az apró méret viszont szükségszerű volt, ahogy említettem, ez tette lehetővé, hogy elférjen a bombázó rakterében. Rövid szárnyakkal és farok nélküli kialakítással, valamint levágott törzsel rendelkezett, ami határozott, ám lássuk be kissé nevetséges kinézetet kölcsönzött neki. A szemfülesek észrevehették a képekről már azt is, hogy a Goblin nem rendelkezett leszálló mechanizmussal, tehát kerekek és a manőverezéshez szükséges precíz kiegészítők nélkül a bombázóról indított kis repülőnek ugyancsak a bombázóra kellett visszatérnie. Igen ám csak, hogy ez egy hihetetlenül trükkös manőver volt a kisgéppel, amely olyan jelentős kihívásnak bizonyult a bombázó turbulenciája és a kisvadászgép rossz kezelési jellemzői miatt, hogy végül ez okozta a projekt végét is. Innovatív koncepciója ellenére, ami teljesen megváltoztatta volna a repülés addigi körülményeit, az XF-85 Goblin már azelőtt kudarcot vallott, hogy egyáltalán szolgálatba állhatott volna. Végül csak 2 prototípus épült meg, és a teljes projektet néhány tesztrepülés után törölték a rengeteg sikertelen leszállás miatt. És ugye egy kicsit meg is csavarja az embernek az agyát ez a dolog, ugyanis itt a leszállás egy levegőben történő dokkolást jelentett volna, amit hát véghez vinni nagyon-nagyon nehéz volt. Northrop YB-49. A YB-49 a légi közlekedés innovációjának feltűnő példája, amely radikális kialakításáról és futurisztikus megjelenéséről vált ismerté. A 40-es évek végén kifejlesztett, kísérleti sugárhajtású Flying Wingnek becézett bombázó mind formájában, mind funkciójában az egyik legfurcsább repülőgép, amelyet valaha kitaláltak. Az addig hagyományos repülőgépekkel ellentétben, amelyek különálló törzsel, szárnyakkal és farokrésszel rendelkeztek, az YB-49 szinte teljes egészében egyetlen nagy háromszög alakú szárnyból állt. Ez a kialakítás Jack Northrop ötlete volt, aki úgy vélte, hogy az úgynevezett repülőszárny konfigurációja jelentős aerodinamikai előnyökkel jár, vagyis csökkentheti a légellenállást és javíthatja az üzemanyag hatékonyságot, miközben nagyobb belső teret biztosít a hasznos teher számára. Mondanom sem kell, a YB-49 megjelenése rendkívül szokatlan volt. 52 méter szárnyfesz távolságával és mégis karcsú formájával, farok vagy tradicionális géptest nélkül inkább úgy nézett ki, mint egy óriási bumeráng. A gép 8 sugárhajtású hajtóművel rendelkezett, amelyek a szárnyba ágyazva kaptak helyet, tovább javítva az áramvonalas megjelenését és formabontó, szinte idegen formavilágot kölcsönözve neki. Kinézetén kívül a teljesítménye szempontjából is merően megelőzte idejét. A sugárhajtóművek lehetővé tették, hogy a 16 méter hosszú gép több mint 800 km/h sebességet érjen el, így korának egyik leggyorsabb bombázója lett. Ezen kívül lenyűgöző kezelési jellemzőket is mutatott, és a farok hiánya kiváló manőverezhetőséget biztosított nagy sebesség.
mellett. Bár azért eleinte a háromszög kialakítása jelentős kihívásokkal is járt, ami időként stabilitásbeli problémákat okozott, különösen alacsony sebesség mellett, felszállás és leszállás közben. Az YB-49-et eredetileg az amerikai légierő nagy hatótávolságú stratégiai bombázó létrehozására irányuló erőfeszítéseinek részeként fejlesztették ki, ami a korábbi YB-35 folytatása volt, de ígéretes teljesítménye ellenére az YB-49 jelentős technikai akadályokkal szembesült, különösen a hihetetlenül magas képzettségű pilóta igényei miatt. Ezek a problémák, valamint a hagyományosabb bombázók tervezésének gyors fejlődése az 50-es években az YB-49 program törléséhez vezetett. Bár az is tény, hogy ez is egy olyan repülő, ami óriási hatással volt az iparra, mivel a jövőbeli repülőgépek tervezésére olyan hatást tudott gyakorolni, hogy évtizedekkel később az úttörő elveket felülvizsgálták és finomították, ami a B-2 Spirit lopakodó bombázók kifejlesztésében csúcsosodott ki. Douglas XB-19. A Douglas XB-19 volt az egyik legnagyobb és legszokatlanabb repülőgép, amelyet az Egyesült Államok valaha épített. Kísérleti nehézbombázónak tervezték az 1930-as évek végén, amelynek célja nagyon nagy repülőgépek építésének és üzemeltetésének tanulmányozása volt, tehát egyfajta alátámasztású szolgált arra, mi lehetséges az adott technológiai szinten és mi nem. Az évekig tartó fejlesztések végül sikeres megvalósítással zárultak, és az XB-19 korának egyik legfigyelemreméltóbb repülőgépévé vált, furcsa és félelmetes gépként hírnevet szerezve. Legszembetűnőbb jellemzője természetesen a hatalmas mérete volt, mivel egy 64,5 méter szárnyfesz távolságú és 40 méter hosszúságú bombázóról beszélhetünk, amely teljes mértékben korszakalkotónak számított, ráadásul a repülőgép közel 13 méter magas volt, ami nagyjából egy 4 emeletes épület magassága. A bombázót úgy tervezték, hogy akár 8 tonna bombát képes legyen szállítani, akár 11 kilométer távolságra, ami rendkívüli távnak számított abban a korszakban. Legfeljebb 18 fős legénysége volt a gépnek, beleértve a pilótákat, bombázókat, navigátorokat és lövészeket, akik a repülőgép különböző állomásain kaptak helyet. A pilótafülke önmagában már lenyűgöző szerkezet volt, amely panorámás kilátást nyújtott a pilótáknak a föld felett, míg a belső tér olyan kényelmi szolgáltatásokkal volt felszerelve, mint a konyha, a hálóhelyiségek, sőt még egy pihenőhely is helyet kapott. Ez a luxus pedig csak nagyon ritkán volt megtalálható más katonai repülőgépeken abban az időben. Innovatív kialakítása ellenére azonban az XB-19-et nem tömeggyártásra szánták. Elsősorban, ahogy mondtam, egy ilyen nagy bombázó építésének és üzemeltetéseinek kihívásainak tanulmányozására szolgált a projekt, aminek költsége több mint 1,4 millió dollár volt, ami akkoriban hatalmas összegnek számított. A repülőgép először 1941. júniusában szállt fel, és az azt követő tesztek értékes adatokat szolgáltattak, amelyek előre lendíthették a későbbi nehézbombázók, például a Boeing B-29 Super Fortress fejlesztését. Végül azonban az XB-19 hatalmas mérete és lassú sebessége miatt nem volt praktikus harci használatra, és soha nem vetették be frontvonalbeli repülőgépként, helyette olyan másodlagos szerepekre száműzték, amik többnyire teherszállításra koncentráltak. Stipa Caproni. Az olasz kísérleti repülő különlegességét kétségkívül hordó alakú törzsre adta, ahol egyaránt helyet kapott a 120 lóerős motor, sőt a légcsavarok is. Az olasz repülőmérnök Luigi Stipa tervezte 1932-ben a repülőhordónak becézett masinát, amely tervezés egy innovatív koncepció köré összpontosult, amelyet csöves légcsavarnak neveztek. Lényegében az egész törzs egy nagy Venturi csőként működött, ahol a légcsavar levegőt húzott a csőbe, összesűrítve azt, ezzel elméletileg növelve a motor hatékonyságát a csövön keresztüli légáramlás felgyorsításával. Ennek a kialakításnak az volt a célja, hogy nagyobb tolóerőt biztosítson, kevesebb erőszükséglet mellett, így a repülőgép hatékonyabb volt, mint a hagyományos tervek. A 130 km/órás végsebességre képes gép egyébként nagyon csendes volt, és bár stabilan repült a pilóták szerint, de
mégsem volt érezhetően jobb a hagyományos gépeknél, így a rajzfilmszerű megjelenésű gép további fejlesztését felfüggesztették. Mondjuk ez hozzátartozott az is, hogy a megnövekedett és merőben eltérő légellenállási problémák, kombinálva a tervezés összetettségével, egyszerűen azt eredményezték, hogy a hagyományosabb repülőgépek praktikusabbak voltak. Bár fontos tanulsága is volt az esetnek, mivel a csöves légcsavar koncepció alapelvei a későbbi sugárhajtás fejlesztésében hasznosnak bizonyultak. Bird of Prey. A ragadozó madár az egyik legszokatlanabb és legtitokzatosabb repülőgép, amelyet valaha kifejlesztettek, korának legmagasabb szintre fejlesztett topakodó technológiájának és titokzatos eredetének köszönhetően. A Boeing Phantom Works részlege által az 1990-es években létrehozott Bird of Prey egy kísérleti repülőgép volt, amely döntő szerepet játszott az élvonalbeli lopakodó technológiák tesztelésében és fejlesztésében, amelyeket később fejlettebb katonai repülőgépekben is használtak már. A repülőt a Star Trek sorozatban látott klingonok gépéről nevezték el, és azt hiszem szemmel látható a hasonlóság a két masina között. A repülőgép rendkívül szokatlan kialakítású, karcsú, kevert testtel és szárszerkezettel, sima, szinte természetes géptesttel érkezett. Szárnyai enyhén lefelé íveltek, és törzse szinte rája formájú, amely jellegzetes kialakítás függőleges farokfelület nélkül és minimális látható élekkel kulcsfontosságú része volt lopakodó képességeinek, segítve a radarészlelés elkerülését. A Bird of Prey egy kicsi, együléses repülőgép volt, viszonylag kis szárnyfesztávolsággal, ami csupán 7 méteres volt, sőt a gép hossza is csak a 14 métert ért el. Képes volt szubszonikus sebességgel repülni, végsebessége pedig körülbelül 482 km/h volt. A legtöbb repülőgéppel ellentétben a Bird of Prey-t a lopakodásra tervezték, amely miatt befolyásolta építésének minden aspektusát. Fejlett kompozit anyagokkal, radarelnyelő bevonatokkal és egyedi aerodinamikai kialakítással rendelkezett, hogy minimalizálja a radar érzékelését. A futó és a hajtóművet egyaránt gondosan integrálták, hogy tovább csökkentsék az infravörös és radarjeleket. Mindezen furcsa tulajdonságok mellett is azonban a Bird of Prey egyik legfurcsább része a fejlesztését és működését övező titkolózás volt. A gép ugyanis egy szigorúan titkos program része volt, és egészen addig ismeretlen maradt a nyilvánosság számára a 90-es évektől, amíg létezését 2002-ben egyáltalán el nem ismerték, néhány évvel a több tucatnyi tesztrepülés befejezése után. A 67 millió dolláros projekt keretében 1996 és 99 között a Bird of Prey 38 tesztküldetést teljesített, amelyek során sikeresen demonstrált számos lopakodó technológiát és gyártási technikát. Csak mellékesen megjegyzem, ebben az időben nagyon sok UFO észlelésnek is ez a repülőgép adta az alapanyagot. Mivel az emberek nem tudtak róla, hogy egyáltalán létezik egy ennyire fejlett technológia, így nyilvánvalóan rögtön arra gondoltak, hogy az űrlényeket videózzák, vagy éppen fotózzák. Ezek a tesztek pedig értékes adatokat szolgáltattak, amelyek hozzájárultak a jövőbeli lopakodó repülőgépek, például az F-22 Raptor és a B-2 Spirit fejlesztéséhez, így egy igazán úttörő gépről beszélhetünk. NASA Helios. A NASA Helios prototípusa az egyik legszokatlanabb és legfuturisztikusabb repülőgép, amelyet valaha kifejlesztettek, ami nem csak megjelenésével, hanem úttörő technológiájával és küldetésével is kiemelkedett. A napenergiával működő, pilóta nélküli légi járműként tervezett Helios prototípus a NASA ERAST programjának volt a része, amelynek célja a nagymagasságú, hosszú élettartamú repülőgépek fejlesztése volt tudományos kutatás és légköri tanulmányok számára. A Helios prototípus egyik legszembetűnőbb aspektusa a puszta mérete és a szokatlan kialakítása. A repülőgép hihetetlenül hosszú, 75 méter szárnyfesztávolságú volt, ami hosszabb, mint egy Boeing 747-es, de törzse karcsú és minimalista volt. Ez gyakorlatilag egy repülőszárny volt, ami azt jelentette, hogy nem volt hagyományos farka vagy törzse, csak egy hatalmas vékony szárnya rajta a felszerelésekkel és a futóművel. A szárny extrém hossza és karcsúsága, finom, szinte csontvásszerű megjelenés adott a repülőgépnek, amely már inkább jobban hasonlított egy óriási szitakötőre, mint egy hagyományos repülőgépre. A Helios áramellátása egy másik szempont volt, amely egyedivé tette, mivel éghető tradicionális üzemanyagok helyett a napenergia hajtotta. A szárny felső felületét több ezer napelem borította, amelyek 14 kis elektromos meghajtású propeller áramellátásához termeltek áramot. A napenergia felhasználása lehetővé tette a Helios számára, hogy hosszabb ideig, potenciálisan akár napok
ki, hogy hetekig repüljön üzemanyag nélkül, így ez a korai példája annak, amit ma zöld repülőgépnek nevezhetünk. Röviden tehát a nap folyamán a napelemek feltöltötték az akkumulátorokat, amelyek aztán energiát szolgáltattak az éjszakai repüléshez, és mindezt ráadásul megbízható és biztonságos formában tette a gép. Ahogy említettem, a Helios prototípust úgy tervezték, hogy rendkívül nagy magasságban működjön, sokkal magasabban, mint a kereskedelmi sugárhajtású repülőgépek. Ezt olyan szinten sikerült elérniük a mérnököknek, hogy 2001-ben világrekordot állított fel a repülő, majdnem 30 km magasság elérésével, ami a mai napig is a legmagasabb pont, amelyet valaha elért egy nem rakétahajtású repülőgép. Ez a hihetetlen magasság a stratoszférába helyezte, ahol felhasználhatóvá vált a Föld légkörének tanulmányozására, és egyéb segítséget nyújt a nagy magasságú távközléshez, mivel lényegében műholdként működik anélkül, hogy elhagyná a légkört. Az innovatív tervezés és a sikeres tesztrepülések ellenére a Helios prototípus története sajnos végül meghibásodással végződött. 2003-ban a csendes óceán feletti tesztrepülés során a repülőgép turbulenciába ütközött, ami miatt szétesett és az óceánba zuhant. Az incidens jelentős visszaesés volt, de értékes tanulságokkal szolgált a nagy magasságú repülés kihívásairól és a napenergiával működő repülőgépek korlátairól. Super Guppy. A 60-as években fejlesztett, vízfejű repülőnek csúfolt gép elképesztő felépítése kizárólag praktikus célokat szolgált, és nem öncélú művészkedés eredménye. Bár meg kell hagyni, valóban az egyik legszokatlanabb és legjellegzetesebb kinézete a Super Guppynak volt, ami nagyon fontos szerepet töltött be, mivel az Aero Space Lines túlméretes rakományok szállítására tervezte, amelyet egyetlen más repülőgép sem tudott úgy megvalósítani, mint ez a mérnöki csoda. Ahogy említettem, a 60-as években volt nagy szüksége éppen a NASA-nak arra, hogy a különböző államokban gyártott Saturn 5-ös rakétaelemeit a floridai összeszerelő helyre szállítsa. Mivel pedig ezek az alkatrészek túl nagyok voltak a szabványos teherszállító repülőgépekhez, ezért egy teljesen új típusú repülőgépre volt szükség. Az Aero Space Lines először előállt a Pregnant Guppy-val, vagyis a terhes guppival, ami egy módosított Boeing Stratocruiser volt, amely repülőgép sikereik lette aztán a későbbi szuperverziót is. A 18 tonnányi hasznos teherrel levegőbe emelkedő gép főképp az Apollo program számára szállított nagyméretű alkatrészeket, mint például űrhajó alkatrészeket vagy repülőgép törzseket, ahonnan hírneve is ered. Még napjainkban is üzemel egyébként egy ilyen a NASA szolgálatában, amely a nemzetközi űrállomáshoz gyártott részegységeket fuvarozza. Az ilyen nagy rakomány be- és kirakodásához a repülőgép teljes orrésze kinyílt egyébként, feltárva a barlangos, hatalmas belső teret. Méretének és alakjának köszönhetően viszonylag lassú utazási sebességgel és maximális magassággal rendelkezik a többi teherszállító repülőgéphez képest, de ezen kihívások ellenére a repülőgép rendkívül megbízható. Ezzel pedig a mai videó végére is érkeztünk. Mindenkit nyomadok egy lájkot, hogy élveztétek, érdekel akár folytatás, és hogyha szeretitek a hasonló témájú videókat. Ha pedig már itt tartunk, akkor írjátok meg, hogy ti már repültetek-e, vagy hogy esetleg rajta van-e a bakancs listátokon. Emellett nyugodtan fejtsétek ki azt is, melyik gép volt a kedvencetek a mai listáról, és persze, hogy miért, mivel engem például a Bird of Prey nagyon megfogott azzal a történettel, hogy az emberek konkrétan UFO-nak hitték, annyira fejlett volt korához képest. Én most minden esetre megköszönöm nektek a figyelmet, ne felejtsétek el csatlakozni a csapathoz, vagyis iratkozzatok fel rám és nyomjátok be ezt a kis csengőt is, hogy ne maradjatok le a következő izgalmas vagy akár tanulságos videókról se. Nem sokára pedig ismét találkozunk is, lehet rögtön holnap, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig is még további szép estét, és persze, sziasztok!